1918 őszén, mikor az osztrák-magyar monarchia széthullott, ez egyenes úton vezetett ahhoz, hogy az egykori birodalomhoz tartozó nemzetiségek törekvéseiknek eleget téve kikiáltsák függetlenségüket és saját államot alapítsanak. Ennek a megmozdulásnak az egyik fontos mérföldköve Csehszlovákia megalakulása volt. A területi igényeik fenntartása érdekében Csehszlovákia, de Románia is fontosnak tartotta, hogy katonai támadást intézzenek a Károlyi Mihály-féle Magyar Népköztársaság ellen. Az első katonai megmozdulást a csehszlovák részről már 1918. novemberében számítani lehetett, azonban a Magyar Tanácsköztársaság megalakulásával vált a helyzet eszkalálódó problémává. Románia és Csehszlovákia összehangolta az ország elleni támadásait, így a Magyar Vörös Hadseregnek mindenképpen számolnia kellett azzal, hogy csatáit több helyszínen fogja megvívni. A csehszlovák és román támadások fő kivitelezői a francia Foch-marsall vezette keményvonalas tisztek voltak az Antantól, akik nem az Antant tagországainak politikai és diplomáciai érdekeit képviselték, hanem saját meggyőződésből és előre megfontolt szándékkal egy újabb világháború kirobbantását kívánták megvalósítani. Kun Béla népbiztos azért, hogy időt nyerjen és a katonai erő ne legyen megosztott, tűzszünetet kért az 1919-es magyar-román háború esetében, amit a románok az Antant nyomására figyelembe vettek. Kun viszont a békés lezárás helyett a magyar katonákat Csehszlovákia ellen küldte annak reményében, hogy Magyarország északi határait visszaállítják a Csehszlovákia létrejötte előtti állapotoknak megfelelően. Ennek a kijelentésnek a fényében 19 és 25 év közötti fiatal férfiakat toboroztak a Vörös Hadseregbe, rengeteg ipari munkás önként ragadt fegyvert, és az első világháborúból, hadifogságból hazatért monarchista tisztek is fegyvert fogtak puszta hazaszeretetből, és nem a Magyar Tanácsköztársaság iránti elköteleződésből. A Vörös Hadsereg így az első és az 5. tüzérhadosztályt megindította a felvidékre. A csehszlovák csapatok térnyerését 1919. május 9-én 60-nál visszaverték, majd Stromfeld Aurél vezetésével május 10-én kiűzték a csehszlovákokat Miskolcról és Salgótarjánról, majd a 16. felvidéki századdal, aminek katonái főleg szlovákok voltak, újra a magyarok felügyelete alá tartozott Kassa június 11-től, és Eperjest, Bártfát bevéve a felvidék középső és keleti részeit teljesen magyar ellenőrzés alá került. Ezzel a lépéssel a Magyar Vörös Hadsereg teljesen elszakította a csehszlovák csapatokat a románoktól. A régi északi határt visszavették a magyarok, továbbá megőrizték Miskolcot és Salgótarjánt, mint fontos ipari központot, és Selmecbányát, mint bányaközpontot. Kun Béla ígérete ellenére a Tanácsköztársaság vezetősége úgy határozott, hogy a visszaszerzett északi területeket nem csatolják Magyarországhoz, hanem annak helyén egy bábállamot hoznak létre. Kun világforradalmi törekvéseket hangoztatott, aminek megvalósítása csupán a felvidék területére vonatkozott. A bolsevik minta szerint kívánták az ott élők mindennapjait megváltoztatni. Erre egyáltalán nem volt a területen élő szlovákoknak, de még a magyaroknak sem igénye. A magyar kommunisták nyomására alakultak az események. Így jött létre 1919. június 16-án a Szlovák Tanácsköztársaság Eperjesen. A legfőbb végrehajtó szerve a Forradalmi Végrehajtó Bizottság lett, aminek elnöke a cseh kommunista Antonin Janusek lett. A vezetőség többsége Budapestről érkezett magyar kommunista volt, ugyanakkor bűvkörükben tudhattak független Szlovákiát támogató helyi aktivistákat is. A külügyi népbiztos Pór Ernő és Antonin Janusek, a belügyi Hirossik János, Hamzik József, Baján Vilmos, Fehér Ferenc, Sluka József, a földművelésügyi népbiztos Stefan Mokrán, Csapai József, a kereskedelmi és vasúti Hirossik János, Varha József, az igazságügyi Cserny Vladimir, Ungár Miklós, a szocializálási Csapó Sámuel, Gustav Flenscher, a közoktatásügyi Václav Suk, Eduard Krompaski, a közellátási Stefan Stelik, az egészségügyi és népjóléti Ludovit Jakab volt. A hadügyi népbiztos Kovács Gyula, Wawrica János és az a Münich Ferenc volt, aki később oroszlán részt vállal az 1956-os magyar forradalom leverésében is, és 1958 és 1961 között hivatalosan ő volt Kádár János mellett a másik legfőbb vezető. Antonin Janusek a Magyar Tanácsköztársaság mintájára kívánt egy saját proletár diktatúrát kialakítani, viszont ebben a lakosság egyáltalán nem volt együttműködő, ezért a Szlovák Tanácsköztársaság működése a Magyar Vörös Hadsereg jelenlététől függött.
Csehszlovákia a bábállam kikiáltását úgy értékelte, hogy az már magyar fennhatóság alá tartozik, az Antant pedig úgy látta, hogy ezúttal Európa szívében már két bolsevista állam működik, ami azzal fenyegetheti a többi országot, hogy előbb-utóbb ott is történik egy vörös forradalom. A Szlovák Tanácsköztársaság területén azonnal megkezdték az államosítást. Ez érintette a 20 munkásnál többet foglalkoztató üzemeket, az 50 holdon felüli földbirtokokat és az egyházi birtokokat. Megalakult a szlovák vörös hadsereg, aminek létszáma megközelítette az 50 000 főt. A magyar vörös hadsereg katonái hamar ráeszméltek, hogy a tanácskormány átverte őket. A szlovák tanácsköztársaság kikiáltásával nem az elvett területek visszaszerzését látták benne, hanem a bolsevik ideológia önkényes térnyerését. A hazaszeretetből csatlakozott első világháborús veteránok, tisztek, akik nem értettek egyet az ideológiával, szembefordultak a parancsteljesítő társaikkal és megtagadták, hogy folytassák a harcot, köztük Stromfeld Aurél, a magyar vörös hadsereg vezérkari főnöke. A csehszlovák hadsereg ez idő alatt átszervezésen ment keresztül, az Antant által kirendelt olasz tiszteket franciák váltották, így a második csehszlovák gyalogos hadosztály a francia idegen légiós tapasztalatokkal rendelkező Josef Schneiderek vezetésével védvonalat alakított ki az északi hegyvonulatok mentén, és készültek egy lehetséges ellentámadásra. 1919. június 10-én a második csehszlovák gyalogos dandár egy demonstráló támadást hajtott végre Zólyomnál, a bal szárny feltartotta a magyar katonákat, míg a dandár jobb szárnya pedig elfoglalta Selmecbányát. Másnap a csehszlovákok elfoglalták több órás harcárán Zólyom városát, majd a magyar védvonalat vették ostrom alá. Amint a csehszlovák erők elérték a Garan folyót, a magyaroknak nem maradt már lehetőségük arra, hogy újabb támadást indíthassanak. Az Antant a magyar bolsevista siker ellenére igyekezett közbelépni. George Clemenceau két felhívást is intézett a magyar vezetés felé, hogy a magyar vörös hadsereget azonnal vonják ki a felvidékről. George Clemenceau június 13-án egy táviratban tett ígéretet, hogy amennyiben a magyar katonák elhagyják a felvidéket, akkor a Tiszántúlon harcoló román katonák kivonulnak és a magyar tanácsköztársaságot legitimálják azzal, hogy elhívják az első világháborút lezáró békekonferenciára. Ezen a napon szorították vissza a magyar katonákat a csehszlovákok. Ráadásul a magyar vezérkarnak be kellett látnia, hogy nem képesek tartani sem a kijelölt demarkációs vonalat, így tűzszünet fejében a magyar katonák kivonultak a felvidékről. Antant segítséggel Csehszlovákia így tudta megvédeni magát, miközben ütőképes katonai alakulata, a csehszlovák légió még javában harcolt Szovjet-Oroszországban, a polgárháborúban. A kivonuló magyar vörös hadsereg teljesen széthullott. Valamennyi hazafias érzülettel rendelkező fiatal, első világháborút megjárt katona és a munkások köréből kikerült önkéntesek mind hazautaztak, és nem voltak hajlandók fegyvert fogni. Stromfeld Aurél vezérkari főnök és a tisztikar többi tagja lemondott, ezzel pedig a sereg valamennyi képzett katonája távozott, csak a párthű emberek maradtak, akik minőségben nem tudták őket pótolni. A tanácskormány rájuk sem számíthatott. A románok ekkor hagytak fel a magyar-román háború tűzszünetével. A magyar vörös hadsereg martaléka újabb támadást indítva átkelt a Tiszán, hogy megelőző csapást mérjen az ellenségre, azonban rövidesen felmorzsolódtak. A román hadsereg szinte ellenállás nélkül bevonulhatott a magyar fővárosba, Budapestre, miközben a magyar tanácsköztársaság vezetősége külföldre menekült. Július 29-én követelte az Antant a tanácskormány lemondását, aminek készséggel eleget tettek, így 1919. augusztus 1-én a tanácsköztársaság kora véget ért.